Sziasztok! Bence vagyok, és mai napon egy hím strasser garambot szeretnék bemutatni. Hogy miért is pont őt, mivel egy nézőm kérte, hogy most őt mutassam be. Ennek semmi akadálya nincsen. Na, hát akkor kezdjük is. Tehát ez a galamb egy hím strasser garamb. Neki van egy párja, majd őt is a következő videóban be szeretném mutatni. Őt ugye nemrég kaptam. A termete az elég nagy, tehát nem igazán hiszem azt, hogy ő nagyon jó teljesítményű lesz. De ugye nem a termetéről kell ítélni semmilyen galambot, hanem ugye majd a repüléséből. Repülni. Hát majd tavasszal ez minden kiderül. Na, hát a szárnya, egy elég gyönyörű szárnya van igazából. De ezeket a fehéreket tud, hogy el fogja majd valamikor dobni. Mert a másik galamb is, az is eldobta, tehát már alig szép. Hát itt 3 darab fehér tollacska van, elég hosszú szárnya van. Farktolla. Hát nagyon gyönyörű igazából. Fartollával egyáltalán nincs semmi bajom. Egyedül a termetével van egy kis probléma, meg ugye a szelídségével, mert ahogy elnézhetétek az előbb, hát nem valami szelíd galamb, de majd remélem megszelídül, mert igazából nem is olyan rég van nálam, tehát még megszelídülhet bármikor. Megpróbálom minél jobban tartani mindegyiket, nem csak a strasserokat, hanem a postagalambokat is, hogy minél jobban szeressenek és szelídek legyenek. Mert nem szeretném, hogyha bármelyik elmenne, akár a strasserok, akár a postagalambok közül, mert tehát szeretem őket. Na, akkor így róla szerintem ennyit. Versenyen ugye még nem nagyon szerepel, tréningen se, de ugye majd tavasszal mindegyik fog, tehát 1-től 1-ig én mindegyiket megpróbálom elvinni. Aztán úgy nagyjából ennyi. Amiért nem volt videó, tehát visszatérve, mert hogy meg voltam fázva és nem volt kedvem videózni, meg ugye a másikok, hogy ugye nem volt miről. Mondjuk ezekről van, csak hát ugye most még egy kicsikét úgy melegebb az időjárás, de eddig nagyon hideg volt és nem volt kedvem itt állni ugye a kamera előtt ugye ilyen hidegbe. Aztán úgy nagyjából mindent elmondtam, amit szerettem volna. Mostantól megpróbálok belerázódni a videózásba. Azt hittem rászáll a fejemre. Megpróbálok belerendülni a videózásba, és minden több videót fel szeretnék majd tölteni. Mivel elég sok időt kihagytam, ezért a társát is be szeretném mutatni. Neki egy elég kicsi termetű társa van. Igazából ez majdnem akkora, mint egy postagalambnak a termete, akkora a termete. Hát ő viszont remélhetőleg elég jól fog repülni, mert a termetével nincs baj. Szárnya, hát nem a leghosszabb, amit eddig láttam, de viszont ő eléggé szelíd, tehát ő nagyon szelíd. Persze jó, vannak néha rángásai, de igazából szelíd galamb. Hát majdnem teljesen fehér, itt a szárnya felett van egy kis fekete csík, ugye a fejénél is van egy, és ugye hát a fartolla. Na, hát akkor nézzük is a fartollát. Na hát, neki szinte az egyik leggyönyörűbb a fartolla. Nem szeretem látni, hogyha a galambok verekednek iszonyatosan. Utálom, főleg a múltkori eset miatt, tehát de ideges voltam akkor. De a fartolla az visszatérve leggyönyörűbb. Ugye fehér, fekete, tehát nagyon. És hát nem is inkább fekete, hanem inkább szürkébb. Az komoly.
Mit csinálnak azok? Jó. Ja, aha, meg akarja... Értem. Jól van. Hát ő korol így ennyi. Na jó, most már leszeretném videózni, hogy mit csinálnak ezek. Hát ha látszódni fog, hogy mit csinálnak. Mondjuk ez nem is annyira érdekes, mert gondolom ki tudjátok következtetni, hogy mit csinálnak most, vagy mit akarnak. De ez, hogy beveszik, hát most jó, lehet, hogy ez a galab csókolózás, de most komolyan. Na mindegy, hát nagyjából ennyi, amit már szerettem volna, hogy ez a 2 galamb. Következő videóban szerintem ezt a fehéret fogom, és várjunk, eddig melyiket mutattam be? Ja, őt, akkor marad, akkor még ő lesz a következő videóban, meg ő, és akkor utána befejezem ezeket a részeket, majd hogyha legközelebb kapok, akkor majd jelentkezem. Na hát, itt vannak most lent. Pár darabocska, hát neki a szeme már eléggé begyógyult, hála Istennek, mert már nagyon megzavarodtam, amikor észrevettem. Aztán meggyógyult, hozom vissza, beteszem ebbe a polcba, amelyik ebben most van, és hogy látok, hogy ömlik a vér a szemükbe, tehát már a szemek is látszódik, annyira ömlött belőle a vér, mert ugye nagy a körme és kikaparta, ugye mivel viszketett neki a sebe, és szétkaparta. Tehát elég ideges voltam. Aztán hát az etető meg lett csinálva, mert már elegem volt, hogy az a kicsike tából ettek, és így apámmal megcsináltuk ezt a kis cuccot, tehát ugye fel lehet hajtani, és ugye nem, hiába rámennek, már nem tudnak rá szarni. Na, aztán, hát lehet, hogy szarosnak látjátok most a dúcot, de igazából le van fagyva a szar, és hát nem annyira tudom takarítani. Ja igen, még ő is lent van, no neki ugye már nem sokára kéne tojnia, remélem rajta is fog ülni a tojáson. Na aztán, hát itt ő a kedvencem, ez a kovácsolt, ez valami borzalmasan szép, erre fogok rakni majd még egy gyűrűt. Aztán, hát ott vannak fent 3-an, itt 1, 2, ott lent 1, 2, ott van még egy, itt van 2, tehát eléggé bővült. Most már az állományomnál az is egy pár, meg ugye fent az a 2 is egy pár, tehát 1, 2, 3, és itt van a hím, és ott meg a tojója, tehát 4 pár. Nyugi. Hát aznak is mindjárt vége lesz. Nyugi. Hát ezt nemrég takarítottam, mert ugye ezt ugye a nap ide besüt, mondjuk most nem lehet látni, de a nap ide besüt, és ezt tudtam takarítani. Csak hát ugye elég sokat vannak az ablakban, és ezáltal ugye eléggé szaros. Aztán, még valamit akartam mondani. Ja igen, hogy hamarosan lesz galambház bemutató, amelyben ugye bemutatom az egész galambházat, mert ugye láthatjátok 2 polc van, ezt majd elmondom, hogy mi az oka, ugye aztán ha kijövünk, ugye itt felül is látni a stablondeszkát, ugye galambok festve, tehát ezeknek a dolgát majd elmondanám a következő videóban. Vagyis hát szerintem a vége van ennek a sorozatnak, ugye, vagyis hát ugye bemutatom az összes galambot, akkor majd utána szerintem a galambházat, aztán a galambkajákat is bemutatnám. Ugyanis azok is vannak újak, mert még vásároltam. Tehát ugye itt van a kukorica, ezt gondolom mindenki felismerte már. Vannak széthulva, nem csak itt, ott bent, mondjuk az, de ott
teljesen széthult az egész, de ezt majd összeseprem. Hát ugye itt van a kukorica, na itt ezekről, ugye, nem tudom, mutattam-e valamelyik videómban, ebben van dara, van buga, van kukorica, van búza és van benne köles. Ezt itt direkt bekevertem. Ugye a jó öreg búza, ebben van egy kicsike kukorica is, de a nagy része amúgy búza. Aztán vásároltam egy ilyen zacskóval. Egy hasonló, ebben van borsó, van zab, van köles. Tehát akkor előről kezdem, van benne köles, borsó, búza és buga, fekete buga. Ugye ez cinkéknek van eredetileg kitalálva, de amit a galambok szeretnek, azt kiesznek belőle. Persze a búzát azt nem igen eszik meg, de ha nincs más, akkor muszáj megenni. Persze mondjuk van más, de jó lenne, hogyha mindent. Azért vettem ezeket ugye, hogy köles meg minden, mert hogy eredetileg ugye erre is ráunnának, tehát hogy sokat ennének, erre is ráunnának úgy, mint a búzára. Hát úgy nagyjából ennyi. Amúgy nem akartam ilyen köleseket venni, meg ilyenek, mert elég kicsi szemek, és hát a galamba az nem igen lakik jól vele. De hát nem volt más sajnos a boltba. Ez a fekete buga volt, ugye, ami bele van keverve ebbe. Hát azt vettünk egy jó nagy zacskóval, persze abban már alig van, annyi van, amennyi ott van benne, ami nem sok. Aztán láttam, hogy ízlik nekik a köles, ezért vettem ilyet, ugye ez még nagyon borsóval van kiegészítve. Tehát miában nincsen borsó, ebbe meg van. Amúgy tehát úgy van, hogy a bugát meg a kölest azt ilyen halasboltba vettük, ugye már a halasboltban általában van mindenféle kaja. Ugye ami madaraknak, halaknak, hörcsögöknek, meg ilyeneknek kell. Ezt a csomagot pedig, ami ugye itt van, azt viszont a Penny Marketbe vettük. Igen, ott vettük, itt Sárospatakon. Gondolom más Pennybe is lehet kapni, de ebbe most nem megyek bele, mert nem ez a tárgy. Ezt bezárjuk, aztán nagyjából elmondtam, amit szerettem volna. Sziasztok!